5 left 30, 6 right, into jump and crest. A 200, padlógáz a lassítóig, sima jobb. Ott a sima jobb fönt a póton, utána 150-re van a lassító a táblánál. Táblánál van a lassító. Bal 3-ból jobbra egy a hídon. Bal 3-ból jobbra egy, utána 50. 50 bal 1. 50 balív. Mehet 50 balív. 30 jobbra egy és 30 sima bal, mehet, tempó. Nyomba. 100 és a bukkan a sima bal bátran. Utána 50-re, nagyon hosszú jobbik padló, tempó, nem veszed el, és 50 sima jobb, 50 sima jobb, abból balív, és a balív, menjél, balív, és ott a lassító. Bal 33-ból jobb 3, bal 33, ebből lesz egy jobb 3, gumira figyelsz, ha van, 100, sima bal padló bukkanon, utána 100, és sima balból 30-ra van a bal 22, még nem fékezel, és 100-ra lesz egy lassító. Jobb 3, utána 50-re bal 3. Bal 3, és 80-ra lassító, bal 3 után 80-ra lassító, figyelj! És bal 2, és 80, jobb 22, bal 2, 80, jobb 22-ből bal 3, ebből lesz egy bal 3, mennyi, bal 3, add a gázt neki, és 50 bal 11, tempó, 50 jobb 3, tempó gumis, 100 és jobb 22, utána 100, húzd be, gáz, 100, sima balból, sima jobb, és bal 1, vége, nem? Jó, de akkor még erre jön az út, mondtam az előtt is. Ja, beadott ki. Jó a fék. Örülünk.